Folytatták a körzetbejárást Verók István polgármester és a polgármesteri hivatal vezetői. Pénteken délelőtt Terézváros 7-es számú, a Lázay Ferenc önkormányzati képviselőhöz tartozó körzetet járták be. A közbiztonsággal, köztisztasággal, vendéglátóhelyekkel kapcsolatos problémákra is figyelnek ilyenkor. Az Ötvös utca, Andrássy út, Felsőerdősor, Király utca által határolt 7. körzet középpontja a Hunyadi tér, ahol a bejárás befejeződött. Tavaly sokkal nagyobb és grandiózusabb tervet fogalmaztunk meg, amelynek egy része meg is valósult, hiszen a játszótér megvalósult, az 56-os emlékmű megvalósult, a sportpályának a felújítása megvalósult, kutyafuttató, az útnak a kicserélése és egyéb szolgáltatásokba gondolkodunk, de ez nem megy az idén, nagyon komoly költségvetési megszorításokat kell csinálnunk, ezért a Kincsünk a piac javaslatára is nem módosítunk a jelenlegi struktúrán, hanem felújítunk. Tervezik a Gyöngykavics kicserélését és a teret körülvevő kerítés felújítását is. Miután a WC tulajdonjoga nem az önkormányzata, és nem tudtunk megállapodni a WC tulajdonosával megfelelő feltételekkel történő átállás egy üzemeltetésre, valószínűleg egy kis eltiltási eljárás fogunk indítani, de addig toj-toj WC-vel oldjuk meg ezt a hiátust. Nagyon rossz állapotban vannak az őstermelői pultok és a tetők borításai. Ezen vívódunk most, hogy vagy a tetőket cseréljük és egységesítjük, vagy az eladó résznek a cseréje és festése. Valamelyik mindenféleképp meg lesz. A költségvetési lehetőségeink korlátozzák a megoldásokat. Lázay Ferenc 1970 óta lakik a kerületben családjával, így nem csak a körzetbejáráson, hanem szinte minden nap látja a problémákat, de a fejlődést is. Naponta megfordulok erre, és látom azokat a problémákat, amik itt felmerülnek. Van egy ilyen szelektív hulladékgyűjtő, a nap mint nap mellé is raknak papírokat, szóvá teszem, elvitetem, vagy ha másik részen valamit szétdobálnak, akkor azért is szólok. Egy-két helyen kátyúzási dolgok vannak, ami mindig a tél után ugye elő szokott fordulni. Azt lehet mondani, hogy egy kutyagumi nem volt, tehát azért a kutyások is odafigyelnek. Körbenézzünk a téren, azt lehet mondani, hogy szinte egy ház, aminek a homlokzata még nincs megcsinálva. A utcák tiszták voltak.